Megy, várjál. Megy hát. Csasztok, Steel Brilliant Event van. Most. Én mondtam, hogy lesz belőle vidi. Csak tudjam kitenni. Hadd. Ide jövök. Menjünk, lépjél be. Nem törlem róla, az engem nem érdekel. Csak én, hogy lépjek be bal. Már indul így. Én már hallom. Mi történt? Már elindult, ugye? 9 millió. Jézus, nem történik mi semmi. Jézus. Én azt hittem, el fogok maradni már megint úgy, mint a múltkor, amikor beteg voltam. Sammy's Base. Na itt lopnának. Menj már be! Laggolok! Mint a fa. Hogy mennyi? Siess! Jézus, én erre le fogok maradni. Mindenhol vannak. Nem, a bárki jöhet. Szerverén az Ádámnak nincs senki. A reklám rohadt éled. Mindjárt jövök egy perc. Futok. Kapcsolod ki. Kapcsolod ki. Én futok. Fuse Machine Timer. Jézus, mi van? Umborino Miracello. Kaptam, el fogom adni a picsa. Trippi troppi troppa trippa. OG. Várjatok, lekevenem a hangot, mert copyrightot fog kapni. Így. Ballon. Milyen ballonról beszélsz, Szemi?
kell ez is. Tizenkettőszörös lak. Az mikor volt, várjál? Nem tudom, mikor volt utoljára, 12-szeres pedig legritkább laka volt. Na gyere, Szemi, te is jöhetsz. Én nem bánom. Amely, ez mi? Ez így mi? Kiírtak között 156 millió helyet. Azt mondta Szemi, hogy be lehet jönni. Hey, ez coming! Scamming! Ami... Dun. What? Live spawn. Jézus, úgy a spawn Szemi. Mi az utolsó? Szemi. Közben nem jön semmi. Speedcat. Jézus, nekem ha spawnolna valami Szemi. Spawnolna kell egy gyógyit. Az a vicces, hogy itt csak olyanok vannak, amik nekem nem kell. De a régiónon nem vagyok rajta. Nem, a régiónon nem vagyok rajta. Föl lehet kerülni pedig 140 milliótól. Leprecsáon Lucky Blockon, hogy tényleg lehetne, mert hát bro, nálam nincs semmi takotrak. Ha? Sold out. Latakó. Milyen latakó? Lalak. Lalack. Itt egy Lucky Block. Ami nem kapja meg az effektet. Megkapta volna, megvette volna. $50k more stack funeral. Godding 500 kell. Jaj, már 1 óra. Mondd, hogy nem kapcsolta ki. Jó, nem kapcsolta ki. Live-ot. Get lalak. Granite rates van. Granite rate-et meg akarom nézni. Biztos jó lesz, én hiszek benne. Jézus, kapnák egy ilyet. Ja, globál. 50k stock added. Na, 500k adott. Csak én ezt nem fogom tudni megszerezni, mert egy olyanom sincs, egy olyanom sincs, és olyanom sincs. Mert én még Lucky Blockot se tudtam írni. Vége van az evennek? Nincs. Secretben az spawnolt. Nekem nem kell a lavaka. XD. Reklám van már megint egy. Jó, idehoztam az távirányítót. Hallj meg. Na. Jönnek a Lucky Blockok.
Az mi? Ó, Granny! A mama! Nem lehet megvenni. Nem lehet megvenni. Ez se lehet. De ezt már meg lehet. Ezt is már meg lehet. Hát ez kepje! Mi a fasz? Mi a fasz? Szegény Szemi. Sajnálom. Itt vannak sírok. De most nem tudok, mert bent van. Majd később, oké? Csukd be! Ajtó. Bocsi, apukám bejött. Bocs, stop. De mik ezek itt fönt? De mit adnak ezek a sírok? Van egy üreg. Baby Granny. Ezt még így lelőtték bazukával neki. Ez egyetlen jó granatom. Ezt felviszem az emelletre. Ositer már annyira jó volt, mint ez. Na jó, ez amire gratulálok. Ez a legjobb brainrot lett a játékban szerintem. What? Ez micsoda? Nem akarok. Nem vagyok kíváncsi a muzsicára. De csak azért, mert copyrightot kapnak. YouTube törölni a picsába a videót. Négy effektben tudom. Ami komolyan, hol a cseppintés? Meg hol vannak a lucky blokkok mondjuk? Mert Matteo? Nem kell nekem Matteo. Miért kaptunk Matteót? Utáljuk a Matteót. Ezt így kimondom. Utálom. Semibase. Oké, nem szóltam. Six, seven. Six, seven. Six, seven. Six, seven. Six, seven. 6, 7, 6, 7, 6, 7, 6, 7, 6, 7, 6, 7, 6, 7, 6, 7. Six, seven. Had. Nem szíves, ezen a base-en 2 secret lucky block van. És az egyik gold.
6, 7, 6, 7, 6, 7, 6, 7, 6, 7, 6, 7, 6, 7, 6, 7. Az utolsó 6, nem 7, hanem az utolsó izét, ezt én még elhoznám, no. Hogy menjen fő. An escape. Ne szívas. Most mi van? Kifagytam. Akkor anyád, Roblox. An escape. Hát lépj fő, meg gyorsabban. Bocsánat, ez egy szenvedős videó. Nem a Grabpack teszt. Én egyszer nyomtam rá. Still brain rot. 6, 7, 6, 7. 6, 7, 6, 7. 6, 7, 6, 7. Hát ez lemaradtam a Grannyről! Még egyről! Lemaradtam! Lépj föl gyorsan! Menj már gyorsabban, bazni! Megszenvedek itt otthon. Hogy mennyire szar az internet. Az escape! Nem baj, legalább van egy 6, 7, 6, 7. Nem. 6, 7? El ne hagyja. Elmeri adni. 6, 7. Oh, lucky blokkok. Azok nem szerintem. Ott vége van az evennek? Tung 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 sahur, tung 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 sahur, tung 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 sahur. Ez amúgy tényleg egy szikra, szóval őszintén. Jézus, ez a kettő, ez termel a legtöbbet az én bézembe. Egy escape.
Vaja, na szívesen ez nyitható. Nem. I'm a skepper. Hát ennyi lesz az event, nem is jön Lucky Block. De mondjuk azt, elmondom, sok dolgot szerezhettem. Annyi az event. De hát... De várjál. Ez hogy tervelte be... Ja, nem. No. Mini admin abuse. Azt mondja, hogy ez ugyanolyan, mint a Taco Tuesday, csak kisebb egy kicsit, mert itt nem lesznek most Lucky Blockok. Bro, tényleg nem jön Lucky Block. Én nem kamuzok. Azóta nem jött Lucky Block. Kettő 27 perc. Ron. De amiatt bármi személy. Annyi a lényeg, hogy legyen secret, vagy nagyon ritka brain rot good. Ez micsoda? De menő! Ez nagyon menő! Aid all fit. 2026. Ez nagyon menő! Eskü tetszik! Ez eddig a legjobb dolga az izébe. Ha? Ez mi a fos? Ez egy hold. Bro! Nem jött be a vízembe és elmen! Rohadt szemű, hogy álljon ki a jó szód! Rohadt szemű! Bro! Bejött volna a bézembe, ez meg kikapcsolja a szervert. Szivat! A kecikú... Ák! Bárki jöhet szerver. Hogy bazd meg, ne szívesen magát! De az mindenkinek volt bajod.
Sammy's base. Cute. Lol. Aid, Saul. A kurva anyád. Én ezt blokkolom. Bro, az egy szauromat ellopja a Pali. Granny. Ezek kuak. Én nem szivatlak, ezek egy kurva. Én csak normálisan akarok ementezni, Poli! Kapják be! Hát de ott van a magyar szervere. Bro. Én nem játszok Steel-lel. Ez a legszarabb. Hogy valaki lépje már ki a szerveréről. Ez a noob skin, az mit tudna nem csinálni?
Én nem fog senki privásra. De persze, hogy olyankor jönnek meg a Lucky blokkok, amikor már kiléptem. Jó. Lopjad. Lopjad, kurva. Lopjad. Most jövök. Lopjad, engem nem érdekel. Lophatsz bármit. Nem baj, ezt ellophatod. Na, mi van? Na. Egy leprecsalom Lucky Block, az az ennyi. Mi bazukája van a Palinak? Granny. De ő csak eladná.
De nem kell. Mekkora bag lett volna? Ki el a Matteo? Anyád! Lép ki, lép ki, lép ki! Kilopna! Betöröm az üveget! Egy. Az egy a noob. Egy kis rohadt kurva. Én nem játszok. 0-0 magyar. Én nem játszok. Váltok skint. Milyen lenne Gyagi meg így? A két nap az hogy néznek? Ne, bro! Ne! A kis gondom fel ott lép be. A kis gondom! Random bedobta egy online szerverbe. Mit loptak el? És ki is léptem, leléptem Robloxról. Mit loptak el? Logotan away. Mit loptak el? Jelentkezek át. Mit loptak el? Fakom! Jó Isten! Tudjátok, mit csinálok egy akuntot? Tudta, hogy C-vitaminból már akár napi 500 mg elég lehet. Nekem is? Igen, a CETE-ben 500 mg égosztáséből ráadásul fokozatos... Ve. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. A kockázatokról és a mellékhatásokról olvas el a betegtájékoztatót.
Hungr. Re, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. Ma, az komoly név hallod. Állok, Jézus. Fellépek egy online szerverbe. Megy még egyáltalán live? Nem tudom. Fekete képernyő. Én hagyom is. Ja. Lépek vissza, és értek Antonba. De szétloptak. Ellopták a 6-7-ömet. Valahol 6-7-ömet a másik akuntomról. A lávás mindent. Tudjátok, milyen a kis akuntomon? Szerintem tudjátok, milyen a kis akuntomon. Azokat mindet majdnem ellopták. Riportolni fogom a játékot. De az senkinek a szerverén nem lehet fölmenni. Lépjünk már le. Kurva, lépj le. Reportolom. Riportolom a picsába. Nem értek angolul, de... Engem nem érdekel.
Hónap meglátjátok, hogy néz ki vízem. Mindent elloptak. És sírva fogadok. Játszunk repegtet, mindig értem. Már egyszer kivittem, de tök mindegy. Kiviszem még egyszer. De hogy békén a játékosok. Bro, viszlát egy Six Seven, ami nekem soha nem volt. Viszlát egy Secret Lucky Block, ami nagyon nehezen megszerezhető, csak jelentem igazából.